most pedig megnyitnám a vitát, mint a beszámoló, mint a jövő évi terv, az ázéti terv most már, a pénzügyi ellenőrző bizottság és a mérnökkel kapcsolatban. Kérem, akinek van hozzászólása, az tegye. Kérem vendégeinket, kívánja valaki szólni a közgyűlésünkhöz. Felkérem, hogy lányoltak. Kedves nyugdíjas társak, nem jövök mikrofonhoz, tudok hangosan beszélni. Kedves nyugdíjas társaim, Aragón a Városi Nyugdíjas Egyesület köszöntését és köszönetét hoztuk el ma ide önöknek erre az összejövetelre. Egy szép hagyomány már a fegyveres testületek nyugdíjas közösségében, hogy ilyenkor januárban, az év elején értékelik az elmúlt évet és meghatározzák a következő év feladatait. Most is nagy öröm volt, és jó volt hallgatni a 14-es évről szóló sokszínű beszámolót, amivel önök életét nyugdíjas évek szebbé tették, városunk nyugdíjas mozgalmát pedig jelentős mértékben gazdagították. Köszönjük ezt a sokszínű tevékenységet, és gratulálunk már a jövő évi tervekhez is, amely csodálatos, ahogy elhangzott, és kívánunk hozzá sok sikert. Köszöntésül könyvet is hoztunk, egyszer Szőke István, aki az idősebb világban ünnepünk a könyveket hozunk, de gondolom szeretjük önök feleségével. Fogadja tőlünk szeretettel. Ültem a kezelet is, jó? És kis Kézára, a vezetőjének, és átadnám neki a kérdőjének is. Mert óriási dolog, még van itt egy kedves ajándék. Nagy szépen hozott a finomból. Köszönjük szépen. Már mivel is kárnám, azzal a gondolattal köszönöm meg önöknek, egy jókorból származó gondolattal, hogy a jól eltöltött élet tudata és a sok szép tetre való visszaemlékezés a legnagyobb öröm forrása. Úgy gondolom, hogy önöknek van mire visszatekinteni az aktív éveikből, és van mire visszatekinteni a nyugdíjas évekből is. További sok szépet, sok sikert kívánok ehhez az évhez is önöknek. Köszönjük, hogy itt lehetünk ismét önökkel. Köszönöm szépen, megkérdezem, van még valaki, aki szeretne hozzászólni. Akkor amennyiben nincs. Köszönöm a lehetőséget, nagy tisztelettel köszöntöm a nyugdíjas legelen tagjait. Először is szeretném átadni a halkat parancsnoka Kovács Ferenc kezdes úr jókívánságait. Ő sajnos nem lehet jelen, hogy hasonló rendezvényen vesz részt a Keszthelyen. Csatlakozza ehhez a fázisához a beszámolónak. Nagyon örülök és tolmácsolni fogom ezzel sornak, hogy a beszámoló jelentésben a nyugdíjas klub vezetése úgy értékelte, hogy eredményes és hasznos az alakulat támogatása és hozzájárulása. Ezzel sor nevében is nyugodtan megígérhetem, hogy ezen nem kívánok változtatni. Biztos vagyok benne, hogy dacára az alakulat szűkös erőforrásainak meg fogjuk találni azokat a megoldásokat, amelyek továbbra is biztosítják a támogatás lehetőségét. Biztos vagyok benne, hogy minden lesz megoldás. Kicsit érdekes volt számomra hallgatni, illetve kicsit meglepő volt, hogy mennyi színes és tartalmas programok szerepeltek a 2011-es beszámolóban. Most már kezdem érteni, hogy miért mondja minden nyugdíjas, hogy nincs ideje semmire. Tehát, és a jövő évét hallgatva, én biztos vagyok benne, hogy jövőre sem lesz senkinek ideje semmire. Ehhez az alakulatunk is hozzájárul néhány programmal, alapvetően már a megszokott, és most puskázok, nyílt naphoz, a nyílt naphoz, amely május 16-án kerül megrendezésre. Különleges eseményre kerül sor április 15-én, ahol az alakulat
Balázsnak 65. évfordulóját ünnepeljük, erre a nyugdíjas klub meghívót fog kapni, és itt egyben az alkulat utolsó 2000 évtől datálódó töltelmét feldolgozott évnek a megjelenése is erre a napra várható. Nyugállományú légvédelmi rakéták, légvédelmi rakétás tisztek, illetve altisztek találkozója lesz szeptember 4-én, 5-én, már megszokott rendben, és a forradalmi rendezvények is december 4-én megrendezésre kerülnek, erre szintén meghívót fog kapni a nyugdíjas klub. Természetesen, ahogy a nyugdíjasok nem vonatkoznak, mi sem fogunk vonatkozni. Több mint 10 különböző léptékű gyakorlaton vesznek részt az alkotó katonái. Ezek már április hónapban mintegy 250 fő fog kitelepülni a Bakonyba, ahol a alaprendezésből adódó feladatokat fogják ellátni. Ahogy hazaérkeztünk, megkezdődik egy intenzív felkészülés a Misztála egységnek a kijelölt állományának, akik Csehországban fognak részt venni június végén, július elején egy-egy öt nemzeti harcászati gyakorlaton és életsülészeten. Majd ősszel, szeptember vége, október elején két alegységük is NATO szintű megmérettetése kerül. Egyik a gyakorlatilag mind a kettő az EHC, egy zászlói harcsoport oltalmazási feladatait fogja bizonyítani különböző ellenőrök előtt. Ezek, illetve az összes többi gyakorlatról, aki szakmai légvédelmi rakétás szakmai iránt irányítják, tudnak tájékozódni az alkalat honlapján, illetve Facebook oldalán. És én is igazából talán annyit kérnék mindenkitől, hogy népszerűsítse az alakulatunkat, illetve most észrevek nyomjon egy lájkot a Facebook oldalunkban a különböző cikkekhez. Én kívánok a jövő évre, az idei évre, bocsánat, még előző évre élek, jó erőt és egészséget, és bízok benne, hogy jövőre vagy velem, vagy az ezres úrra nagyon találkozunk. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen először is, hogy itt lehetek, kedves nyugdíjas társak. Mikrofon. Mikrofon. Köszönöm szépen először is, hogy itt lehetek, köszönöm szépen a meghívást. Engedjék meg, hogy először is gratuláljak ehhez a tényleg nagyon gazdag beszámolóhoz, ami hülyen tükrözi azt, hogy önök nagyon tartalmas és sok színű munkát végeztek. Én azt gondolom, hogy egy nagyon jó vezetés áll az önök élén, aki szervezi ezt az egész tevékenységet, hiszen ez nem véletlen. Most előjáróban először is én személyesen köszönetet szeretnék mondani Kis Géza nyugalmazott ezredes úrnak, akiről el szeretném mondani, hogy aki még nem tudná, a mi nemzetőrségünkben, a Nemzetőrség Megyei Szövetségében aktívan tag, aktívan részt vesz. Tiszteletbeli elnökségi tagunk egyébként, és nemzető dandártábornoki rangban hát választottuk őt magunk közé. El szeretném mondani, hogy Kis Géza tábornok úr, most már így említem, nagyon aktívan részt vesz a mi vállalásunkban, nevezetesen a Magyar Nemzetőrség Megyei Szövetsége a hagyományőrzés és a hagyományápolás terén vállal egy szolgálatot, és ő az egyik társam, aki rendszeresen részt vesz velem együtt mindig koszorúzásokon, megemlékezéseken, és ezért én itt ebben a körben tisztelettel, köszönetemet szeretném kifejezni. El szeretném is. Azt gondolom, hogy ebben a körben nem anakronizmus, hogyha most néhány olyan szót mondok, ami talán szokatlannak tűnik. Valamennyien szeretjük a hazánkat, patrióták vagyunk. Én azt gondolom, hogy amikor a magyar megmaradásügyéről beszélünk, akkor ez valamit megmozgat mindenkinek a szívében, tehát igenis ezért tenni lehet és tenni tudunk. Szeretnék egy olyan felhívást önökkel megismertetni, aminek azért hagyománya is van, előzménye is itt a megyében, de ez most egy abszolút aktuális dolog, hiszen a tegnapi nap volt a Magyar Kultúra napja, és ennek alkalmából bocsátottak ki három szervezet. Engedjék meg, hogy röviden ezt ismertessem. A Kárpát-medencei Vitézi Rend, a Magyar Nemzetőrség Török István Győr-Moson-Sopron megyei szövetsége, valamint a Szent György Mártír Nemzetközi Lovagrend Magyar Nagyterjessége
megértve a történelmi Felvidéken, Kárpátalján, Erdélyben, Délvidéken és Őrvidéken őshonos magyar nemzetestvéreink helyzetét, átérezve a magyar anyanyelv mindenáron való megőrzésének fontosságát, az anyanyelvi oktatás szempontjából kulcsfontosságú iskolai és vagy községi könyvtárak könyvállományának frissítése és bővítése érdekében, az anyanyelvi oktatás támogatásának ügyét segítő célból jelen felhívással fordulunk az anyaországi városok, községek iskoláihoz, a pedagógusok pártfogásával és ajánlásával az iskolák diákjaihoz, és mindenkihez, Kárpátalján is, akit illet, hogy lehetőségeiknek megfelelően, de legalább egy könyvvel támogassák gyűjtő akciónkat. Ugyanis hiszük és meggyőződésünk, hogyha mindenki ezt teszi, akkor ez hatalmas erő lehet. A szervezeténk részéről vállaljuk, hogy az összegyűjtött könyvekért egyrészt elmegyünk, másrészt megszervezzük a könyvek eljutatását az arra leginkább rászorulókhoz, és ennek megtörténtében egy köszönőlevél formájában értesítjük a tisztelt adományozókat. Kapcsolattartás értesítés szempontjából személyesen én szeretlek. Kell Győrben 2015. szervezetek hovában, tehát januárban, a Magyar Kultúra napján a felsorolt szervezetek közös adatából. Ezt a felhívást tisztelettel át szeretném adni az elnök úrnak, és arra kérem önöket, arra kérem benneteket, hogy egy-két könyvvel mindenki rendelkezik, ami felesleges. Erről szól ez a történet, hogy mindenki tegye meg azt a keveset, ami tehet ebben az ügyben, és akkor én azt gondolom, a fegyveresek nyugdíjas tudja Győrből is a még egyet le tudja tenni ebben a vonatkozásban. Ez előzményekről annyit, hogy ezt októberben kezdtük egyébként ezt az akciót már, tehát fognak előzményeink. Annyira sikerrel járt, hogy így Győrben 20 iskola, általános iskola és középiskola csatlakozott ez a felhíváshoz, és rövid pár hónap alatt 17.000 könyvet gyűjtöttünk össze. Képzeljék el, ez egy óriási szám. Ez azt jelenti, hogy több mint 10.000 győri családhoz jutott el ez az üzenet. Tehát a nemzeti összetartozás gondolatának a támogatásáról van szó, és igenis megtették azt a keveset, odaadták azt az 1, 2, 5, 10, akár ki tudja mennyi könyvet, beadták ebbe az ügybe. Ezek a könyvek Erdélybe eljutattuk az óvi utolsó napján, 5.000 darabot. Eljutott ebből a könyvből 2500 Bakára, Bős mellett Felvidékre. Csiriznyáradra is jutott 1000 könyv. Azon kívül jövő héten visszük a könyveket, könyvek egy részét Magyar Kanizsára, Délvidékre, valamint képzeljék el, Szerénység kellős közepén van egy kis magyar szórvány, község, úgy hívják, hogy Maradék. A Maradék. A Maradék tegnapi napon egy jótékonysági est keretében fölvettük a kapcsolatot velük Budapesten, és visszük oda is a könyveket, ahol elkészült a könyvtár. 2 évvel ezelőtt egy magyar óvodát indított a református lelkész vezetésével ott az az 500-es község, és én azt gondolom, minden támogatást megérdemelnek. További könyvek ezek még jó helyre fognak kerülni, erről biztosítani szeretném önöket. Folyamatosan jelentkeznek nálunk ilyen igényekkel, tehát óriási igény van erre az, tehát az ilyen típusot, ilyen fajta támogatással. Én köszönöm szépen még egyszer, hogy meghallgattak, és köszönöm a meghívást, örülök, hogy itt lehetek. László Attila, a BEOSZ nyugatonnán túli régió vezetője. Tisztelt közgyűlés, tisztelt meghívott vendégek! A BEOSZ Országos Elnöksége nevében nagy tisztelettel köszöntöm a közgyűlést, és egyben nagyon boldog új évet szeretnék kívánni, jó egészségben és erőben. Ez a legfontosabb, mert a többit már úgy is megoldjuk, hogyha ez megvan nekünk. Önöknek csak gratulálni tudok ehhez a sok programhoz, amit meg is valósítottak, mert ez nagyon-nagyon sok. Én ismerem a régióban levő egyesületek, hát körülbelül 3 egyesület nem teljesít ennyi programot. Ahhoz meg nagyon örülök, hogy erősen mondta az elnök úr, hogy a léraknak nagyon sokat köszönhetnek. Én országosan tudom, hogy az van erős helyzetben és nyugodt helyzetben, akinek csapat van. Mert a csapatok nem hagyják el a saját nyugállományaikat, vagy a katonákat, még ha nem is légvédelmisek voltak. És én is csak nagy
tisztelettel tudok mondani mindent a Lérakról, mert Vas megye is az ő ellátási körlekben tartozik. Még nem volt olyan rendezvény, vagy hát sajnos egyenleti megemlékezés is, ahol ne lettek volna és tisztességesen elálltak volna helyek. Én ezt a parancsnok úr felé is kérem, hogy tovább is. Én mindenhol népszerűsítem országosan is a Lérakot, mert valóban a létszámunkat tudva erőn felül teljesítenek. Mert ez tény, hogy a létszám viszonyuk az én nekem annak idején lehet, hogy meg is fenyítettek volna, hogyha ilyen létszámon lett volna. Én a beszámolóhoz még annyit szeretnék hozzátenni, hogy szeretném, hogyha meg is tudják valósítani ezt a rengeteg programot. Mert akkor van értelme az elnökségnek a munkájához, ha az tagság ezeken részt vesz. Természetesen mindenkinek a saját igénye szerint. Hát a pénzügyi beszámoló elnökének annak köszönöm, hogy megemlítette, hogy a beosztón nem 0 forintot kapott, hanem ha 300 kilométernek kiszámolja az anyagi költségét, azért mondom, hogy köszöntek. Mert a Géza azt mondta, hogy 0 forintot kapott. Na, tehát a lényeg az, hogy inkább ők csinálták jól, hogy a kilométert kérte le, mert ez a beosztásra volt. Mert maximum csak 30 ezer forint pályázati támogatás lehetett volna, hát az körülbelül 20 kilométerre vagy 40-re lett volna elég. Tehát a soproniak már mondták, hogy az idén ők is ezt fogják megpályázni, csak sajnos a lehetőségünk úgy lesz, hogy jelenleg a HM-ben minden szinten nagyon-nagyon megvonás. Én továbbra is nagyon jó egészséget kívánok, még egyszer, a közgyűlésünkhöz, meg annyit szeretnék, hogy utána nagyon jó szórakozást, és az elnök úrnak az ehhez a sok programhoz szívesen átadok egy határidő naplót, hogy be tudja tartani a programot. Köszönöm, hogy megtaláltam. Vagy 2015 évi munkatervben kérem kézfenntartással szavaz. Igen, ellenszavazat, tartózkodás, akkor megállapítom, hogy egyhangú igen szavazattal a beszámoló, a pénzügyi bizottság jelentését, a mérleget a 2015